Sziasztok fiúk, sziasztok lányok, itt a Bulwark Gaming, és engedjétek meg, hogy most bemutassam az én egyik csatámat a Type 64-jel. Hát ezt a pálya, ez ugye a Mórovka, és rögtön indulok spottolni, megnézni, hogy mi is a fennforgás ott az ellenfélnél, és merre vonulnak a seregek. Ott van az Arti, a Black Prince. Na? És pont akkor esett le a spot róla. És majd a későbbiek során ki fog derülni, hogy vagy eltaláltam a tankot, vagy nem, de szerintem kiteltem, de majd a vége felé meglátjuk. A leopárd az ott van, az ellenfél leopárdja az ott küzd. És ugye a zászlónál nincsen senkim, vagy senki. Hát én is még csak itt próbálok járkálni. Hát ha valakit spotolok, hát ha valami jót látok. Tehát egyelőre itt senki a zászlónál, ugye a fehér zászlónál csak három tankunk van, abból egy arti, aki ott a környéken van. Ott a VK. Hop, hop. Ez egy hit. Hát ez nem tudom erre ment. Ez a lövés. És ott a kis Potter VK. Nagyon spotol. Mondjuk őszintén megmondva nem is tudom, hogy miért ott spotol. De majd meglátjuk, hogy... hogy mi is lesz a vége ennek az izgalmas és vakmerő spotolásnak, amit a VK itt végrehajt. Hopp! Egy lövés mellé ment. Egy eltalált. És ott elment a ház mögé, és már várom, hogy előbukkan és kill. VK szegény, rip. Hát úgy néz ki, hogy itt abszolút nekünk áll a zászló. Az a kávé egy es, ahelyett, hogy harcolna, elment befoglalni, hát nem tudni, hogy miért és mi vezérelte. Na, megnézzük hát, ha valami nekünk is jön. Hát sajnos a VK-t előttünk lőtték ki. Tehát, mint tudjuk, az élet nem Hollywood. Ott a Type T-34 lepattan, illetve kritikus találat. Hát ezt csak úgy előttem hátra. Hát a blitzre beadja. Háztetőbontás. KV1-es meghalt. És úgy gondoltam itt, mivel hogy nincsen spot sehol, úgyhogy nekem kéne oda előre vágtatni és segíteni a kollégáknak. Itt is van egy sú. Ó, a T-34-100 az moszpotolódott föl, hát az rettenetesen meglövöldözték. Kész, vége is. Sú. A sú rám fordult, illetve nem is rám akart, vagy nem tudom erre fordult. Lehet, hogy az LKV-ra fordult rá. Na ott a Type T-34-es. És megpróbálom itt lerohanni, lesz ami lesz. Hát sajnos nem, mert kapott egy végzetes lövést, valószínű lőszervekhez volt, aztán lehet, hogy nem. De a sú! Vége! És akkor ma ugye csak 4 tank van, abból 2 darab arti. És ugye nem talált az a lövés, ez mind kiderült. Hopp, még egy lövés, ami mellém jött.
Hát és ez már úgy a gyerekjáték szegény Artinak. Régen. És eddig 3 killnél tartok, 2762 win 8. Hopp, Arti, M4. Vagy M44. És ott is van az LKV, szegény LKV. Hát ilyenkor már nagyon-nagyon rossz az ellenfő csapatában lenni. Illetve mikor így már végkifejled van. Igen, és az Artinál megpróbálok bosszút állni, amire eltalált és sikerült is. 4 kill, 3612 win 8, és már csak egyetlen egy tank van. És ugye... arra felé klikkelték, de én bíztam abba, hogy erre felé van. És itt is van az AMX, de mire rászűkül, egyet mellé lőttem és kilőtték. Hát, hogyha az a lövés talál, akkor 5 kill lett volna. De hát így csak. Ennyi. Hát fiúk, lányok, nagyon szépen köszöntöm a figyelmet, és köszöntöm, hogy megnézted ezt a videót, és hogyha neked is van egy jó csatád, amit szeretnél másokkal megosztani, az kérlek, küldd el a Bulwark Gaming Facebook oldalra. Ciao, ciao, szervusztok, sziasztok!